akarjuk. Szevasztok!
Tisztelt ünneplő közösség! Jó napot kívánok! A Tiszavasvári Általános Iskola Kabai János Iskolai Egység 8. osztályos tanulóinak ballagási ünnepélye és a tanévzáró ünnepély alkalmából szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, kedves szülőket, az iskola pedagógusait, alkalmazottait, tanulóit. Külön tisztelettel köszöntöm dr. Hosszú József urat, a Tiszavasvári Járási Hivatal vezetőjét, Kocsis Sándor urat, a Tiszavasvári Tankerület igazgatóját, és dr. Fülöp Erik urat, Tiszavasvári város polgármesterét, és a ballagó 8. osztályos tanulókat. Kérem, énekeljük el együtt a himnuszt. Ginicsi Márton 7. osztályos tanuló szavalata következik. Bródi János, légy hű magadhoz. Ne kérdezz, merre visz az út. A válasz biztonságot úgysem nyújt. Nem tudja senki, hogy hová érkezel. Magadtól egyszer indulj el. Magadtól egyszer indulj el. Ne kérdezz, honnan fúj a szél. Figyeld meg jól, miről beszél. S ha érted már az összegyűjtött hangokat, találd meg köztük önmagad. Találd meg köztük önmagad. Ne kérdezz, hol kell fel a nap. Gondold, hogy ott, ahol te vagy. És hogyha úgy érzed, hogy elborult az ég, a szíved őrizze a fényt. A szíved őrizze a fényt. Ne kérdezd, hány napod van még. Nyugodj meg, lesz még éppen. De addig is, még minden véget ér, magadhoz hűséges legyél. Magadhoz hűséges legyél. A ballagó diákok nevében Süveges Bianka 8. osztályos tanulók búcsúzik az iskolától. Tisztelt tanáraink, kedves szülők, vendégek, drága diáktársaink! Az ember életében teljesen természetesen, előre meghatározott, olykor már megszokott időben és módon érkeznek el kiemelkedő események, amelyek életének jelentős, felejthetetlen állomásai. Ez a várva várt nagy esemény a ballagás. Annak az ideje, mikor szokásos módon búcsút veszünk az iskolánktól, egymástól, tanárainktól, mindazoktól, akikkel együtt voltunk, együtt éltünk, tanultunk és dolgoztunk az itt eltöltött 8 év alatt. A búcsúzás megható, érzésekkel teli pillanatai ezek. Visszatekintés korábbi életutunkra, számadás, leltár az elmúltakról,
és előretekintés jövünk céljaink felé. Itt formálódott egyéniségünk a sokat látott és sok mindent megért falak között. Számtalan az egyéni és a közösen megélt élmény, az izgalommal szervezett és várt osztálykirándulások, a különböző iskolai rendezvények, a mindennapok feladatai, nehézségei, a gyakran megélt öröm és bánat, számos siker és kudarc, időnként gondok és nehézségek a tanulásban, és az egész életre szóló barátságok. Ezek mind szorosan idekötnek bennünket. A végbe ment változás jelentős. Itt váltunk gyermekből és felnőtté. Kedves tanáraink! Azt hiszem, nem csak az én véleményem, hogy a Kabai János Általános Iskola tanítói és tanárai mind emberileg, mind szakmailag nagyon jó. Az ő érdemük is mindaz, amit életünk során eddig és majdan a jövőben el fogunk érni. Köszönjük a munkájukat és türelmüket. A tavalyi ballagók arcán már megfigyeltem az elvállás ünnepélyes fájdalmát. Most én is tapasztalom. Érzelmeim vegyesek. Valami újra vágyok, vagy most érzem, hogy hiányozni fogtok. Most megkapjátok a választ a régóta fontolgatott kérdésre is. Vajon fogunk-e sírni a ballagáson? Mit is síratunk ilyenkor? Az osztály egészének hangulatát, és ezeket a, ha nem is mindig felhőtlen, de állandóan újult erővel és kíváncsisággal induló napokat. Drága diáktársak, őszintén remélem, hogy mindenkinek sikerül megérkeznie, ahová vágyai, álmai vezérlik. Most elhagyjuk az iskolát, de a Kabai kapuja mindig nyitva áll előttünk. Itt nőttünk fel. Ez az iskola éltetett és táplált bennünket. Legyünk méltó példaképei az utánunk jövőknek. És tisztelt vendégeink! Ez a 8 év kinyílás volt. Önkeresés, talán titkos lázadás is. Nagy munka, nagy megtapasztalás, nagy élmény. És mindez együtt kellett ahhoz, hogy ez a pillanat az lehessen, ami hit, büszkeség, hála és köszönet. Kesernyés, mézédes felejtés, rózsa és leander, karcsú kis üveggel, ó, elkábít.
búcsúzó 8. osztályos diáktársakat. Kedves ballagó 8-osok! Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer 8 év. Talán így emlékeztek majd vissza az együtt eltöltött napokra, hónapokra, évekre. Játék volt ez a 8 év, fiatal és boldog szívek önfelett tánca a diák életben. Diákok vagyunk, diákok vagytok, és talán mindig diákok maradunk. Itt hagytátok életetek 8 évét a falak között. Itt találkoztatok először, és igazán itt is vagytok együtt utoljára. Eljött az idő, hogy tovább lépjetek, hogy más helyen próbáljatok szerencsét. Itt az ideje a búcsúnak. Búcsúztok tanáraitoktól, az iskola dolgozóitól, tőlünk, iskolatársaitoktól és a tantermektől. Búcsút vesztek a titkokkal teleírt iskolapadoktól is. 6 évesen még szorongva léptétek át az iskola küszöbét. Valami új, ismeretlen világba kerültetek. Új volt a hely, más lett az életed. Nem ismertél senkit és semmit. Önmagadat kerested a világban. Kamasz voltál és változtál. Tanultál és tudtál. Kérdeztek és feleltél. Nem tanultál, hát nem tudtál. Kérdeztek, de te nem feleltél. 8 évig sodródtál egy csodás forgatagban, amelyet úgy tudtad, hogy gyermekkornak hívnak. Úgy hallottad, hogy ezek életed felejthetetlen évei, s lehet azokká is válnak majd. Életed egy zajló patak volt. Felkeltél, csengő, tanár, csengő, barátok, tanulás, még egy csengő, szerelem, napsütés és nyár. Együtt voltál társaiddal, bíztál bennük, és igyekeztél megérteni őket. Ők is bíztak benned, és megértették, ki vagy, mit akarsz, mit keresel itt, miért élsz. Igyekeztetek összerázódni, kialakítottátok fészketeket, amelyből most kirepültök. Valami folytogatja a torkotokat. Szoros a nyakkendő, mondjátok, de belül mindenki érzi, hogy ez valami más. Ez a búcsúzás. Elmentek, de hagytok itt valamit, és még többet visztek el innen. 8 évedet köszönheted szüleidnek, tanáraidnak. Belőlük merítetted hited, tőlük szerezted tudásod. Általuk váltál képessé arra, hogy meg tudd próbálni azt, amit életnek neveznek. Rohan az idő, mondja a régi sláger, de igaza van. Most egy csipetnyi öregember él bennetek, aki félve tekint a jövő felé. De ti ne féljetek. Próbáljatok meg becsülettel és okosan helytállni. Tétován lépsz a fénybe, bár fényben éltél eddig is. Hidd el, hogy szép lesz ezután is. És értelme lesz az életednek, de soha ne feledd iskolád, tanáraid, társait és emlékeit. Semminek nincs vége. Ahol az ember egyszer gyökeret eresztett, ahonnan legmélyebb önmaga származik, ott mindig otthonra talál. Iskolád és társaid mindig visszavárnak. Kívánjuk, hogy mindent, amit el szeretnétek érni, sikerüljön. Végezetül a 7-esek nevében Tóth Árpád szavaival búcsúzom tőletek. Egy életcélt követni nemes gondolat. S mi kell hozzá? Csupán akarat, mely minden ifjú szívében él. Küzdeni bátran egy új életért. Felkérem a ballagó diákokat, hogy az iskola zászlajára osztályuk nevében kössék fel a szalagot.
Halász László igazgató úr köszönti a búcsúzó tanulókat, majd Kovácsné Kricsú Katalin, a Kabai János Iskolai Egység vezetője értékeli a tanít munkáját. Kedves vendégeink, kedves ballagó diákok! 8 éven keresztül nap mint nap beléptetek az iskolán kapuján, hogy ismereteket, tapasztalatokat, élményeket szerezzetek, új barátságot kössetek. Átéltetek sok-sok tanulással, izgalommal, kutatással töltött órát. Megismertétek a verseny, a küzdelem, igen gyakran a győzelem érzeteit is. Sokszor dobogó szívvel vártátok a dolgozatokat, a feleleteket. Azt is, hogy óra végén szaladhassatok a pályára, a kondiparkba kipihenni magatokat, levezetni a feszültséget. 8 éven át ennek az iskolának falai védtek benneteket. Tanáraitok itt terelgettek, segítettek céljaitok elérésében. Ilyen hosszú időt már egy intézményben sem fogtok eltölteni. Soha, sehol nem lehettek együtt ennyi ideig azokkal, akiket az évek alatt társaitokká fogadtatok. Ezeket a kipróbált barátságokat ápoljátok tovább. Még akkor is őrizzétek ezeket az értékes kapcsolatokat, ha ritkábban találkoztok, már nem minden nap oszthatjátok meg gondolataitokat egymással. Az évek alatt lelkes, összetartó közösségek alakultak ki. Együtt nőttetek, változtatok, a rengeteg jó angol programot szerveztetek. Számos tanulmányi, sport, művészeti versenyen álltatok helyt. Tanáraitokkal, akikre rábíztak a szüleitek, néha harcoltatok, de együtt évről évre kiváló eredményeket értetek el. Festményeitek díszítik a falakat, érmeitek csillognak a vitrínben. Éneketek, szavalatatok hangja ma is itt cseng a fülünkben, és könnyeket csal szemünkben. Büszkék vagyunk rátok. Egy iskola életében vannak gyötrő, munkás, de izgalmas élményekkel teli napok is. Ez a mai nap az év legmeghatóbb napja, hiszen ma búcsúzunk el 77 tanítványunktól, iskolatársunktól. Kedves 8-osok! Minden elindulás, minden út az elválás mellett az újrakezdés lehetőségét, új emberek, történetek megismerését hozza. A nehéz helyzetek pedig emberformáló erővel bírnak. Szeptemberben már egy új, számotokra még ismeretlen középiskolában kezditek meg tanulmányaitokat. Biztos vagyok benne, hogy ugyanolyan tisztességgel álltok helyt, mint itt a Tiszavasvári Általános Iskolában. Ezen a különleges napon azt kívánjuk nektek, hogy mindig reális célok felé haladjatok, a választott utatokon sikereket éljetek meg. A problémákra megoldandó feladatként tekintsetek, ne legyőzhetetlen akadályként. Kedves szülők, kedves pedagógusok! Szeretném megköszönni önöknek ezt a nehéz, komoly munkát, amelyet a gyermekek fejlődési érdekében fáradhatatlanul végeztek az elmúlt években. Nem könnyű ma sem szülőnek, sem pedagógusnak lenni. A körülöttünk levő egyre embertelenebb, személytelenebb világban óriási kihívás embernek maradni és megtanítani erre gyermekeinket. Óvni, védni kell, de időben elengedni a kezüket, hogy önállóak, lelkiekben is erősek legyenek. Hagynunk kell, hogy önálló döntéseket hozni még akkor is, ha néha hibáznak. Úgy kell önállóságot adni, hogy közben érezzék a biztonságot, hogy bízunk benne, és hogy mindig mellettük állunk. Kedves ballagó diákok! Mindig az vezéreljen bennetek, hogy amit felvállaltok, amit csináltok, az becsülettel, teljes odaadással tegyétek. Arra törekedjetek, hogy a lehető legjobbak legyetek. Magatok miatt, magatokért. Isten veletek! Kedves szülők, vendégeink, kedves gyerekek! A Kabai János Iskolai Egység Tantestülete és vezetősége nevében én is tisztelettel köszöntöm a 2013-2014-es tanév tanévzáró
és ballagási ünnepségén megjelenteket. Ismét eltelt egy tanév, és elérkeztünk az évvégi számadáshoz. Egy kínai közmondás szerint a tanítók csak az ajtót nyitják ki, belépned neked kell. Ez a közmondás jól tükrözi az igazságot. A tudás megszerzése a pedagógus és a tanuló együttes munkáján múlik. Ennek a közös munkának meglett az eredménye. A 716 tanulóból 703-an sikeresen teljesítették a 2013-2014-es tanévet. Nagy öröm számunkra, hogy az első évfolyamon 58-an kiválóan teljesítették a tantárgyi követelményeket. A másodiktól 8. évfolyamig pedig 162 diákunk szerzett kitűnő bizonyítványt. Sajnos nem mindenki tudta teljesíteni az évfolyamának megfelelő tantárgyi követelményeket. 3 tanuló évfolyamot ismétel, javítóvizsgáznia pedig 10 diáknak szükséges. Sokan a hétköznapi lelkiismeretes tanulás mellett plusz feladatokat vállaltak. Különböző tanulmányi és sportversenyeken hasznosították az iskolában megszerzett tudásukat, és szereztek hírnevet iskolánknak és városunknak. A napokban megtartott igazgatói fogadáson munkájuk elismeréseként 190 tanuló vehetett részt. A Tiszavasvári Általános Iskola nevelőtestületi dicséretben részesítette azokat a tanulókat, akik kitartó szorgalmukkal, példamutató magatartásukkal, a versenyeken nyújtott teljesítményükkel kiemelkedő eredményeket értek el. Kérném a következő tanulókat, vegyék át Halász László igazgató úrtól oklevelüket. Balog Mátyás, első D, Kaska Kíra Sára, második D, Szőke Zoltán, harmadik A, Lévai Levente, harmadik C, Kis Marcell, negyedik D, Antal Lívia, ötödik D, Zajács Lili, hatodik A, Szabó Katarina, 6. B osztályos tanuló. Gratulálunk nektek, gyerekek, és további jó munkát kívánunk! Tanítványaink partnerintézményünkben, a Hankó László Alapfokú Művészeti Iskolában is sikeresen tevékenykednek. Csutara Dóra, 4. A osztályos tanuló, a megyei fuvolás találkozón első helyezést ért el. Balogh Dóra Vivien, 5. A osztályos tanuló, a 4. Krétaköri művészeti verseny második korcsoportjában kiemelt aranyminősítést érdemelt ki. Kiemelkedő teljesítményetekért vegyétek át jutalmatokat Balázsi Csilla asszonytól, a Hankó László Zenei Alapítvány kuratóriumának tagjától. Kedves búcsúzó diákok! Elérkezett számotokra ez a nap. Ezen a napon elbúcsúztok az általános iskolától, tanáraitoktól, diáktársaitoktól. Életetek további útján én Bertolt Brecht szavaival biztatlak benneteket. Egyszer mindent elér az ember. Azt is, mi még most messzi cél. Csak küzdj és áldozz, ne csüggedj el, s győzelmed lesz a hősi babér. Kedves vendégeink!
A 8-osaink is sokat dolgoztak a tanévben. A 8. osztály végén kitűnő tanulmányi eredményt elért tanulók könyvjutalomban részesülnek. A jutalmat átadja Halász László igazgató úr. Nevetek elhangzása után vegyétek át jutalmatokat. Kitűnő tanulmányi eredményt ért el a 8. A-ból Bán Győző Dániel, Bényei Olivér, Fazekas Péter Dávid, Katona Hanna Boróka, Kecskés Kristóf, Nádasdi Rebeka. A 8. C osztályból Antal Tímea, Balázs Nikoletta, Boros Bernadett, Kis Antónia, Kujik Lilla, Simon Levente, Süveges Bianka. Az idegen nyelv tanulása is fontos gyerekeink számára. Bizonyítja ezt az, hogy a következő tanulók sikeres nyelvvizsgát tettek ebben a tanévben. Nevetek elhangzása után vegyétek át az elismerő oklevelet és a könyvjutalmat Halász László igazgató úrtól. Katona Hanna Boróka 8. A osztályos tanuló német középfokú A-típusú nyelvvizsgát tette le. Felkészítő tanára Tarnai Enikő. Kis Antónia 8. C osztályos tanuló az angol középfokú A-típusú nyelvvizsga bizonyítványt szerezte meg. Simon Levente 8. C osztályos tanuló angol középfokú C-típusú nyelvvizsga birtokosa lett. Felkészítő tanáruk Szabó András. Teljesítményetekre büszkék vagyunk, gratulálunk nektek és felkészítő tanáraitoknak. Ebben a tanévben szövegszerkesztés modulból sikeres ECDL vizsgát tettek a következő tanulók. A 8. B osztályból Gáncsos Dániel, Kecskés Csaba, Kóti Gábor, Nagy Barbara, Mírő Fruzsina, Répánszki Csaba, Répánszki Dániel, Réti Dorián, Szakolcai Roland, Tóth Petra. A 8. C osztályból Pájer Csaba. Eredményes vizsgájukhoz gratulálunk a diákoknak és felkészítő tanáruknak, Tamás Viktornak. Az elismerő oklevél és a tárgyjutalom átadására megkérem Halász László igazgató urat.
Gratulálunk nektek, gyerekek, még egyszer. A 2013-2014-es tanévben az év tanulója lett Süveges Bianka, 8. C-osztályos tanuló, aki példamutató magatartásával, kitartó szorgalmával, tanulmányi versenyeken nyújtott teljesítményével érdemelte ki ezt a címet. A díjat átadja dr. Hosszú József, a Tiszavasvári Járási Hivatal vezetője. A Kabai János Alapítvány Kabai díjban részesíti azokat a tanulókat, akik több éven át különböző szintű versenyeken iskolánknak szereztek hírnevet, emellett közösségért végzett munkájuk kimagasló és magatartásuk példamutató diáktársaik előtt. A díjakat átadja Balázsi Csilla asszony, a Kabai Alapítvány kuratóriumának elnöke. Kérném, a következő tanulók fáradjanak ki a díj átvételére. Arató Hanna, Bényei Olivér, Nádudvari Sándor, 8. A-osztályos tanulók, Kis Antónia, Hujik Lilla, Simon Levente, Süveges Bianka, 8. C-osztályos tanulók. Gratulálunk nektek, gyerekek! A Tiszavasvári Általános Iskola érdemes tanulói lettek azok a diákok, akik kitartó szorgalmukkal 8 éven át kiemelkedő tanulmányi eredményeket értek el. A 8. A-osztályból Arató Hanna, Badics Martin, Bényei Olivér, Fazekas Péter, Katona Hanna Boróka, Kecskés Kristóf, Nádasdi Rebeka, Szabó Eliza. A 8. B-osztályból Réti Dorián. A 8. C-osztályból Anta Lívia, Balázs Nikolett, Boros Bernadett, Kis Antónia, Hujik Lilla, Simon Levente, Süveges Bianka. A kitüntetés átadására felkérem Kocsis Sándor tankerületi igazgatóra.
Gratulálunk gyerekek ehhez a nagyon szép eredményhez. A Tiszavasvári és térsége tehetségsegítő tanács tehetségdíjjal ismeri el annak a tanulónak a lelkiismeretes munkáját, aki több éven át, több versenyen első helyezés elérve hírnevet szerzett iskolánknak és városunknak. Ebben a tanévben a tehetségdíjat Süveges Bianka 8. C-osztályos tanuló érdemelte ki. Bianca az iskolai és városi rendezvények színvonalát is emelte művészi tehetségének megcsillogtatásával. A díjat átadja dr. Hosszú József, a Tiszavasvári járási hivatal vezetője. Intézményünkben igen aktív sportélet folyik. 8. osztályos sportolóink több éven át körzeti, megyei és országos versenyeken jeleskedtek. Munkájuk elismeréseként Kecskés Kristóf 8-á, Balázs Bettina, Balázs Nikoletta, Boros Bernadett, Hujik Natália, Lakatos Tamás, Simon Levente, Süveges Bianka, Tóth Bendegúz, Virág Kitti, 8. C-osztályos tanulók a sportolókat megillető serleget vehetik át, amelyek átadására megkérem Rontóné Tári Gizellát, a testnevelés munkaközösség vezetőjét. Gratulálunk gyerekek, és további sport sikereket kívánok. István Laura, Lévai Bernadett, Kis Antónia, Hujik Lilla, Hujik Natália, 8. C-osztályos tanulók a Magyar Vöröskereszt Tiszavasvári és Hajdunánási területi szervezete által rendezett területi elsősegélyversenyen első, a megyei versenyen pedig 4. helyezést értek el. Eredményetek elismeréseként vegyétek át jutalmatokat Sári Józsefnétől, a Magyar Vöröskereszt Tiszavasvári területi szervezetének vezetőjétől. Gratulálunk a lányoknak és felkészítőjüknek, Kroszkó Anita iskolavédőnőnek.
Gratulálunk, lányom! A Városi Fúvózenekar vezetősége és tagjai tárgyutalommal ismerik el Süveges Bianka példamutató zenekari munkásságát. Kérlek, vedd át jutalmadat, amelyet Aranyi Imre karnagyúr ad át. A 8. osztályos tanulóink közül többen sokat tevékenykedtek az iskola és az osztályközösségek alakításán, formálásán. Könyvjutalommal szeretnénk elismerni közösségformáló munkájukat. A jutalmakat átadja Halász László igazgató úr és Rozmanné Humoródi Ildikó, a diákönkormányzat munkáját segítő pedagógus. A 8. A-osztályból Badics Martin, Nádasdi Rebeka, Szabó Eliza. A 8. B-osztályból Gáncsos Dániel, Nagy Barbara, Tóth Petra. A 8. C-osztályból István Laura, Krusóczki Anikó, Tóth Bendegúz. Köszönjük nektek ezt a munkát! Közösségformáló munkájuk mellett az iskolai ünnepségek állandó szereplői voltak a 8. A-osztályból Arató Hanna, Katona Hanna Boróka, Kecskés Kristóf, Koncz Sarolta, Ládi Kincső, Nádudvari Sándor. A könyvjutalmat számukra Halász László igazgató úr adja át. Köszönjük nektek a több éves munkátokat! A Kabai Diákönkormányzat érdekes programokkal színesíti a diákok életét. A közösségi tevékenység elismeréseként a Diákönkormányzat közösségért díjjal jutalmazza a tanulók érdekében végzett aktív munkátokat. Így közösségi díj jutalomban részesül Tuza Renáta 7. A-osztályos, Szögi Zsófia 7. B-osztályos, Veréb Roberta 7. C-osztályos tanuló, Vámos Alex 8. A-osztályos tanuló, Kis Antónia 8. C, Kujik Lilla 8. C, Kujik Natália 8. C, Lévai Bernadett 8. C-osztályos tanuló. A díjat átadja Rozmanné Humoródi Ildikó, a diákönkormányzat munkáját segítő pedagógus.
A diákközösség nevében is köszönjük nektek a munkátokat. Tisztelt ünneplő közösség! Örömmel jelentem be, hogy a Tiszavasvári város önkormányzat képviselőtestülete 2014-ben a Vasvári Pál gyermekdíjat Arató Hanna 8. A-osztályos tanulónak ítélte oda, példamutató magatartásáért, kitartó szolgalmáért, a tanulmányi versenyeken elért eredményeiért és a közéletben végzett munkájáért. Hanna szereplésével számos iskolai és városi ünnepséget tett színvonalasabbá. A díjat átadja dr. Fülöp Erik úr, Tiszavasvári város polgármestere. Kedves anyukák, apukák, tisztelt nagyszülők! Engedjék meg, hogy ez ünnepélyes alkalommal magam és pedagógus társaim nevében gratuláljak Önöknek, és megköszönjem az iskola érdekében végzett fáradozásaikat, segítségüket. Köszönjük, hogy az általános iskolai tanulmányok során ott álltak gyerekeik mellett. Önök közül a szülői munkaközösségben is tevékenykedtek, hogy gyermekeik még jobban, még otthonosabban érezzék magukat az iskolában. Kérem, áldozatos, önzetlen munkájukért fogadjanak el egy emléklapot és a hála virágait Földes Tibornétól, a szülői munkaközösség elnökétől. A 8. A-osztályos szülők közül Katonáné Farkas Ibolya, Kecskés Andrea, 8. B-osztályból Gáncsosné Széki Andrea, Rétiné Gál Erika, a 8. C-osztályból Balázsi Csilla, Ignát Edith, Simonné Molnár Éva, Sütő Tímea. Köszönjük a több éven át végzett lelkiismeretes munkát. Engedjék meg, hogy külön megköszönjem a szülői munkaközösség elnökségi tagjainak, Balázsi Csillának és Kecskés Andreának a több éves gyerekeinkért végzett munkáját. Köszönjük a jótékonysági bálok, farsangok, majálisok és más gyermekprogramok szervezését. A köszönet virágait Halász László igazgató úr adja át.
kedves gyerekek, tisztelt ünneplők! A tanév végén nem csak tanítványaink munkáját értékeljük. Ebben az évben az iskola dolgozóinak szavazatai alapján a gyermekeinkért díjat halászné Vári Ildikó kapta meg, az intézményben folytatott lelkes, aktív, odaadó tanítványainkért végzett munkájáért. A díjat Kocsis Sándor tankerületi igazgató úr adja át. Gratulálunk! A napokban a Hankó László Zenei Alapítvány Hankó László díjat adományozta Gazdagné Fedor Ágnes tanárnőnek, aki az énekzene oktatás területén végzett kiemelkedő munkát. Most Balázsi Csilla asszony, a Hankó László Zenei Alapítvány kuratóriumának tagja, és Halász László igazgató úr köszönti őt. Gratulálunk Ági néninek is. Kedves diákok, kedves kartársaim! Végül szeretnék a nyári szünidőre mindenkinek kellemes kikapcsolódást és pihenést kívánni. Gyerekek, ti nagyon vigyázzatok magatokra, hogy szeptemberben éppen, egészségesen, kipihenten találkozhassunk. Ezzel a 2013-2014-es tanévet bezárom. Kérjük, adják át virágaikat a ballagoknak. Nem, gazdának kell jelentkezni. Az ennyi, majd ide. Ballagási ünnepléségünk folytatódik. Kérem, énekeljük el együtt a szózatot, amellyel ballagási és tanévzáró ünnepélyünk véget ér. Elköszön a műsorközlő Beréb Roberta, 7. osztályos tanuló.